régi árpádkori település. Első okleveles említése 1371-ből származik. A legközelebbi városok keletre Zalaegerszeg, nyugatra Zalalövő, délre Lenti, északra Körmend. A megye központtól 15 kilométerre terül el a kis település. A Zala folyó bal partján található a vasút, amely Zalaegerszeg és Zalalövőt köti össze. Salonvár vonattal és autóbuszjáratokkal is megközelíthető. Zalaegerszeget Zalalövővel összekötő kerékpárút a település északi szomszédságában található. A településen 2002-ben záportározó készült. 2014-ben megtörtént a vegyes használatú tóvá történő átminősítés. 2015-től a jóléti célokat is szolgáló tavat a Bazsóvölgyér Természetvédelmi Egyesület üzemelteti. Hozzánk érkező horgászok több halfajra is számíthatnak, többet közt pontyra, kárászra és keszegre. A rablóhalak szerelmeseinek horgára akár csuka és süllő is akadhat. És környékének a jellemzője az érintetlen természeti érték, amelynek minden előnyét magában foglalja a lombos és tűlevelő erdő, amely gyönyörű változatos madárvilágnak ad otthont. Ugyanitt értékes vadállományt is felfedezhetünk. I love you. I hear babies cry and I watch them go. They'll learn much more. Salonvári község Magyarország nyugati régiójában, Zala megyében és az osztrák és szlovén határtól mindössze 25-30 kilométerre. A Zala folyó jobb partján fekszik, 150-200 méter magas, észak-dél irányú dombok tövében. Salonvár a térség legmeghatározóbb kis tájához, a felső Zala völgyhöz tartozik. High above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. And the dream that you dare to, why, oh, why can't Az év minden napján, napkeltétől napnyugtáig várjuk pihenni vágyó kedves vendégeinket.